ez egy parasztpolgári háttér volt, még a déd nagyapám, aki gyakorlatilag áttelepült a századfordulón, 19. század vége, 20. század elején zajlott ez. Egy elég komoly vagyonnal rendelkezett, hát már ha alulról nézzük, nem ha felülről. Ezt csak azért említem, mert ez a parasztpolgári háttér, erről Erdélyi Ferenc, Németh László sokat beszélt, ez erősen meghatározta az én egész ideológiámat, és a kommunizmushoz és a rendszerhez való viszonyomat. Tehát én egy olyan családi háttérrel rendelkezem, ahonnan nem lehettem nem ellenzéki, még minden tudatos gondolkodói attitűd előtt. Hát a 30-as években Erdélyben, most a tágértelemben vett Erdélyről beszélek, ugye, a teljes Romániához csatolt területről, az igazi országos napilap a Brassói Lapok volt. Most mindegy, hogy az egy baloldali, balközép orientációjú lap volt, nem számított, mindenki azt olvasta, egyszerű volt szerintem megoldani, hiszen hajnalba vagy késő éjszaka, ahogy a nyomdából kijött a lap, föltették a vonatra, és másnap reggel azt már Nagyváradon is olvasták. Nagyvárad, ugye ott végeztem a középiskolát, ez nagyon fontos volt számomra, de inkább abban az értelemben, hogy tehát én Kolozsvárra nem közvetlenül egy falusi vagy kvázi falusi, mert ez a tanyasi falusi kettős, ez egy egészen más, mint egy hagyományos falusi világ, mindegy, de nem közvetlenül egy ilyen világból kerültem Kolozsvárra, hanem Nagyváradról, és ugye ottan eléggé jó, hát ottani rokonaim mindennek a 4 év, az Adikörben nagyon tevékeny voltam abban az időben, és tehát ez sokat jelentett számomra. Akkor úgy viccelődtünk is itt Kolozsváron, magyar egyetemisták, hogy hát olyan, hogy kolozsváriak nincsenek is, csak vásárhelyiek vannak, vagy váradiak. No, hát persze enyhe túlzás, hát ha nem más, ott volt például a TGM kolozsváriként, de valóban nem sokan voltak. Na most már is Kolozsváron vagyunk. Tehát itt szeretném kiemelni 2 tanáromnak a szerepét, akik nagyon közel álltak hozzám. Az egyik Tóth Sándor volt, aki marxizmust tanított, és hát maga is mondjuk így, hogy ortodox marxista volt. És Ágoston Vilmos is nagyon fontos szerepet játszott az én szellemi horizontomnak a kialakításában, mert egyrészt nála is megvolt ugyanez a kettős identitás, de abszolút nem ez volt a jelentős, hanem a jelentős inkább az volt, hogy ő hozta Kapusi Antal révén, aki neki nagyon jó idősebb barátja volt Marosvásárhelyen, a Németh László, I. és Gyula, tehát az ötágú síp koncepcióját, ami akkor nekünk diákokként rendkívül fontos volt a mi számunkra, hiszen az összmagyarsághoz való tartozásunkat szimbolizálta. És ezt csak azért hozom szóba, mert aztán emiatt természetesen lecsapott ránk a Securitate nagyon hamar, Ágoston Vilmos majdhogy nem börtönbe is került, tehát egy pert indítottak ellene, mert ő volt a fő kolompos itt, a SZEKU szemében. Szerencsére Mélius József intervenciójának köszönhetően megúszta, de azért súlyos következményei. Kivágták az egyetemről, aztán visszavették, szóval nem volt az ő helyzete könnyű. Én is bekerültem ebbe a dologba, kihallgattak többszörösen, és itt szerencsére ezeket a dossziékat visszakaptuk a SZEKU-tól, én is a sajátomat, Ágoston is a sajátját, Kapusi is megvan. Ez megér egy misét, tehát ha egyszer valaki ebbe az egész anyagba belenézne, elővenné, akkor meglátná azt a világot, amelyben mi éltünk. Nagyon fontos szerepet játszott a Limes születésében a 1984-es év. Én a Kriterionnak voltam a szerkesztője, mégpedig a filozófiai elméleti tárgyú
köteteknek a szerkesztője. Hát ezt csak azért említem, mert ez lehetővé tette számomra, hogy a 1971-től 87-ig, 86-ig mondjuk, de 84-et vegyük záró évnek, ahol még aktívan lehetett kiadói politikát is folytatni. Mindjárt megmondom, hogy miért nem lehetett tovább. Tehát ebben az időszakban a Kriterion nem csak arra volt jó, hogy egy fantasztikus szellemi, emberi, baráti közösség volt ott. Hát ugye kollégáim között most csak Csiki Lászlót, Szilágyi Sándort említeném a fiatalabbak közül. Na most a Kriterion, mint státus abban az időben, az lehetővé tette, hogy Bukarestből folyamatosan, mégpedig meglehetősen kényelmesen, repülővel, folyamatosan minden szerzőt meglátogassunk. Tehát nekem Nagyvárad, Kolozsvár, Marosvásárhely, ahol éppen mondjuk Brassóba, Székelyföldre, hát oda vonattal utaztunk, meg közelebb volt Bukaresthez. Tehát folyamatosan lehetett utazni, jönni, menni a represszív román állam költségén, és szervezkedni. Ugye. Na most szervezkedni olyan értelemben, hogy a kultúrát teremteni, mert az igaziból egyébre nem nagyon volt mód. Itt, ami a szervezkedést illeti, megemlíteném, hogy ugye az ellenpontok egész problematikája, ez ugye Kolozsvárhoz kötődik, ez jól ismert. Én nem csak azért nem vettem részt benne, mert hát nem voltam kolozsvári, hanem tudatosan éreztem a lebukás veszélyt benne, és abban az időben én még nagyon tudatosan építkeztem a rengeteg interjú az öregekkel, és tehát vártam azt, hogy itt előbb-utóbb bekövetkezik egy fordulat, és nekem addig itt dolgom van, és építkeznem kell, hogy azután majd mihez kezdünk. És amikor az ellenpontosok, Szőcs Géza meg a többiek lebuktak, akkor ez engem visszaigazolt abban az időben, és még inkább csendben építkeztem tovább a jövőt előkészítve. Csak hogy 84-ben itt beleszólt a román politika és kultúrpolitika, és mondjuk így nemzetiségpolitika, vagy kisebbségpolitika. Mert ez volt az a határpont, amikor a román rendszer gyakorlatilag eldöntötte, hogy semmiféle szellemi autonómiát nem engedélyez az erdélyi magyarságnak. Tehát ez volt az az időszak, amikor a korunkat leisáltolták, amikor a hetet ugyanaz, tehát Gál Ernőnek ki kellett vonulnia a korunk vezetéséből, a hetet, az egész vezetőséget Huszár, Horváth Andor leváltották puccsszerűen, és az utolsó, hogy úgy mondjam, vár ebben a konstrukcióban a Kriterion volt, és a Kriterionnál azért Domokoshoz nem mertek hozzányúlni, tehát neki elég erősek voltak, mint KB póttag, meg jó pártkapcsolatai voltak, tehát nem a legvadabbakkal, hanem nyilván azokkal, akik egy kicsit másképpen viszonyultak, mint hithű kommunisták és Ceausescu támogatói, de nem a legrepresszívebb politikai vonalat támogatták. Dumitru Popescu, még néhány nevet említhetnék itt, ezekkel voltak Domokosnak jó kapcsolatai, és ez hozzásegítette őt, hogy fennmaradjon. De abban már nem tudtak rajta, meg rajtunk segíteni, hogy a kiadói terveinket gyakorlatilag a szószoros értelmébe kierélték. Tehát addig is mindig nehéz volt, minden évet kemény küzdelmek kellett kezdenünk a kiadói tervekkel. De mindig maradt, mindig volt, 84 volt az utolsó jó évünk. Például akkor jelent meg nekem az Anglia című kötetem, amely hát Budapesten mindenki csodálkozott, hogy létezik, hogy ez a könyv megjelent. Amikor ez bekövetkezett, egyszerűen úgy döntöttem, hogy más szinten ezt a szellemi ellenállást folytatni kell. És tehát tudatosan olyan embereket hívtam meg a Limeszkörbe,
akik Fábián Ernő, Bíró Béla, Gyimesi Éva, egy kicsit később Balázs Sándor, ő is tagja lett, Szilágyi Jen Sándor, tehát akik barátaim voltak, és szellemi értelemben, bár akkor én ugye Balást inkább mint marxistát tartottam számon, de hogy úgy mondjam, vitaképesnek és partnerképesnek tartottam, tehát fontos volt számomra, hogy ő is jelen legyen a Limezbe. És ilyen értelemben egyfajta belső parlamentarizmus alakult ki. Ez a felkészülni azutánra, tehát számomra már 80-ban is nagyon fontos volt, akkor még egy más történelmi kontextusban, amikor úgy tűnt, tehát a lengyelországi bukás, hogy úgy mondjam, előtt voltunk, még úgy tűnt, hogy sikerül egy belső áttörést elérni Kelet-Európában, és főként Közép-Európában. 84-ben ez már, 84 után, 85-86-ban ez már nem volt ez a perspektíva adott, tehát inkább abban gondolkodtam, hogy beépülni az összmagyar közép-európai világba mindazzal, amit mi le tudunk tenni az asztalra. Egyrészt ideológiai beszélgetéseket, vitákat lebonyolítva egymás között. Ez a Transzcendens Remény című kötetben ez bőven benne van, tehát bárki ott ezt megláthatja, hanem ugye itt nem csak a Limesznek van egy olyan dimenziója, amelyet még mindig nagyon kevesen ismernek, és ez tulajdonképpen a Limesz köteteknek a összeállítása. Körülbelül 1000 oldalnyi tanulmánygyűjteményt állítottunk össze, mi limeszesek, 2 kötetben, és az volt a cél, hogy ezek a beszélgetések mint egy bevezetőt jelentenének a tanulmányok előtt. És a taktikai elképzelés pedig az volt, hogy az élesen exponált ideológiai, politikai kérdéseket, amelyek ugye a közöttünk zajló vitákban jelen voltak, ezeket zöld határon keresztül, ellenzéki kapcsolatokon keresztül közvetlenül a magyarországi ellenzékhez akartam kijuttatni, tehát ez volt a cél, míg a tanulmányokat, amelyek szintén, hogy mondjam, teljesen kívülálltak nem csak a romániai, hanem a magyarországi ideológiai konszenzuson is, vagy kényszerkonszenzuson, mégis Magyarországon akkor már ezeknek jelentős része már megjelenhetett volna elvileg, és ott pedig a hivatalos csatornát, a követségi csatornát, akikkel hát kiváló kapcsolatom volt. Tudták rólam, hogy szélsőségesen antikommunista és szovjetellenes vagyok, tehát én összekapcsoltam a 2 dolgot, és nem képzeltem azt, hogy szovjet segítséggel esetleg bizonyos előnyökre tehetünk szert Romániával szemben, akkor ez egy geopolitikai szempontból logikus okoskodás volt magyar részről. Én nem értettem ezzel egyet. Lehet, hogy a mai eszemmel már egy kicsit megértőbbnek bizonyultam volna, de a lényeg az, hogy tisztában voltam vele, hogy az a rendszer, amelyben a Szovjetunió még a maga hátterével ott van, az nem engedheti meg azt a politikai és ideológiai pluralizmust, ami nekünk a levegő volt. Tehát ilyen értelem, de ennek ellenére tudomásul vették. Akkor már a magyar hivatalos közegek is, hogy úgy mondjam, persze figyeltek mindenféle szempontból, és természetesen leadták a BM-nek azt, amit le kellett adni, de ettől eltekintve, hogy úgy mondjam, viselkedtek, tehát minden olvasnivalót megkaptunk, én legalábbis általuk minden fontos könyvet, minden fontos folyóiratot a Magyar Követségen keresztül az minden eljutott hozzánk, tehát én mindenről értesültem. Tehát ilyen értelemben ez tehát biztosítottnak látszott, hogy ezt a kisebb részt átjuttatjuk az ellenzéknek, a nagyobb korpuszt pedig, amit úgyis nehéz lett volna átcsempészni a határon, majd a követség
segítségével. A lényeg az, hogy 87 februárjára állt volna össze a majdnem a teljes anyag, mindenképpen ez a bevezető rész már komplett készen volt, és a tanulmányoknak is a nagyon nagy része. És nem egészen véletlenül a házkutatásra, a bukaresti lakásomon, és ezzel gyakorlatilag a Limes kör tevékenységének a végét, az váltotta ki, hogy megkaptam pár nappal azelőtt a gépírónőtől, az a Criterion korábbi gépírónője volt, akivel flottul telefonon értekeztem, hogy na készen van már, készen vagy Irénke a gépeléssel, mert akkor megyek érte, jó, köszönöm, elhoztam, oké. Na akkor a fiúk ezt pontosan vették, és tudták, hogy mikor kell jönni. No, hát a helyzet az, hogy egy különös skizofrén világban éltünk akkor. Én pontosan tudtam annak a blokknak, annak a tömbháznak az adminisztrátorától, aki történetesen egy bihari, belényesi nőszemély volt, aki bihari alapon szimpatizált velem, ahol laktunk. Ő pontosan megmondta, hogy mi Kolozsvárra gyakran jöttünk, a feleségem kolozsvári, és hát sokszor jártunk itt, hogy ekkor meg akkor elkérték tőle a kulcsot, alaprajzot, mindenben jártak a lakásban. Tehát ennyi. Sőt, a vége felé már egészen hátborzongató dolgot mondott, hogy a szemben lévő, 9. vagy 8. nem tudom, hanyadik fenti emeleten laktunk, hogy a szemben lévő tömbháznak ugyanazon az emeletén szintén kibérelték azt a lakást, és egy hangágyúval folyamatosan az egész lakást figyelik, és mindent fölvesznek, ami ott elhangzik. Tehát, na most egy ilyen körülmények között mit csinálj? Egyszerűen úgy döntöttem, hogy ignorálom. Nem törődöm vele. És megy minden tovább úgy. Hát másképp most nem lehetett más mit csinálni. Én ezt a magatartást követtem, és így tudtam létezni addig, amíg tudtam. Na most a házkutatás amúgy meglehetősen civilizált körülmények között zajlott, abszolút módszeres, gyakorlatilag egy fél vagy háromnegyed napig tartott. Olyan hatalmas bőröndöket életemben nem láttam, mint akkor, egy embert is bele lehetett volna gyömöszölni, ha kellett. Na, abba vitték el minden mozdítható kéziratot, könyvek, vagy 400 könyvemet, köztük családi örökségeket a feleségem részéről, akinek ugye a nagyapja idősebb Kántor Lajos volt, ugye az Erdélyi Múzeum titkára, tehát vannak fontos könyvek ott, vagy voltak, ezek is eltűntek, de mindent elvittek, ami mozdítható volt, és számukra fontos volt. És ezzel gyakorlatilag engem azonnal a Criteriontól kivágtak, és még annyit mondok itt, mert ez lényegében abból a úgynevezett Limes dossziéból, amit szerencsére megkaptam a Csinészéásztól, tehát a levéltártól, a bukaresti történelmi levéltártól, hogy ugye a magyarországi analógiát használjam, abból egyértelműen kiderült, hogy azok, akik a házkutatást végezték, az a szekus csapat, akikkel egyébként jó hangulatú kávét kaptak, jót nevettek, amikor elmeséltem nekik azt a valamelyik Moldova könyvben olvasott anekdotát, hogy egy szemfüles pasi az 50-es vagy 60-as évek elején, mikor házkutatást tartottak nála, észrevette, hogy becsempésztek egy $5 a könyvespolca mögé, és oda futott és lenyelte. És hogy ne találják meg természetesen, és akkor könyörögtek neki a BM-esek, hogy az Isten szerelmének köpje már ki, vagy csináljon vele valamit, mert nekik azzal az $5 el kell számolni, és az leltári tárgyát hogy képzeli. Na, amikor ezt elmeséltem a mellettem ülő rendőrtisztnek, aki a parancsnok volt, és megmondta, hogy soha ne is keressem, ő a rendes nevén szerepel, de ő egyszerűen csak
átfedő, nem ő itt, azok nem mutatkoztak be, Ionescu, Popescu, akik csinálták az egészet. Jót nevetett ezen, amikor, tehát volt humorérzéke, amikor elmondtam ezt a dolláros dolgot, ne ilyen hülyeségeket, ne csinálnak, már van itt éppen elég terhelő anyag ellenem. No, tehát a lényeg az, hogy ennek ellenére módszeresen dolgoztak, mindent mozdíthatót elvittek, mai napig nem adták vissza a lényegét, zárójel bezárva, és az derült ki a dossziékból, amellett, hogy a teljes korpuszt, amit elvittek, az benne van, hál' Istennek, tehát így ezt majd ki lehet adni, de most már nem kiadásban gondolkodom, hanem digitalizálásban, hogy Aradi József régi barátomat idézzem, ami nincs digitalizálva, az nem létezik. Tehát ugye most már ezt kell, vagy lehet, itt nem is lehetne mást, mert akkora terjedelmű, hogy nem tudnánk kiadni. Csak azt akarom kiemelni, és itt le is zárom ezt a bukaresti Limes epizódot, hogy magából a nagyon gyéren, de alapos, de azért összeválogatott fontos szekusiratok is benne vannak, egyetlen informátori jelentés sem, semmi. Nyilván mai napig védik őket. Lehet egyik-másik, aki még él, ma is dolgozik a szereinek. Tehát itt teljesen világos, hogy miért nem gyomlálták ki, és például a saját személyes dossziém mai napig, hiába dolgozom 10 éve a CNSZ-nál már, mint kutató, nem került elő, de ez egy külön történet, nem akarok ebbe belemenni. Annyi hivatalos szekusirat kiderült, ezekből kiderült, hogy egyértelműen pert javasoltak az úgynevezett első bíró UNO-nak. Ilyen nagy gépelt anyag ment föl. Természetesen nem azt akarom mondani, hogy személyesen Ceausescu olvasta ezeket, nyilván az ő irodájában olvasták, és onnan visszajött egy kéziratos leírat, hogy nem opportunus a dolog. Pont. Tehát ez nem először és nem utoljára fordult elő, amikor szegény szekusok a lelküket kitették azért, hogy kellő terhelő anyagot szállítsanak, és megalapozzanak egy politikai pert. Ott a csúcson a legőrültebb világnak a központjában a racionalitásnak egy bizonyos szintje még működött, ez nagyon fontos, mert azt mondták, tudták az én összes kapcsolatrendszeremet. Tudták, hogy Szőcs Géza akkor már nyugaton volt. Rendszeresen beszéltünk telefonon. A magyar követség minden tagja jóba volt velem. Budapesten az egész ellenzék barátom. Tehát nekik ez a darásfészek nem kellett. Tudták, hogy jó, engem elintézhetnek, be is csukhatnak, viszont óriási sajtóvízhang, nyilván nyugati, magyar vagy közvetlenül Géza például, csak megjegyzem, hogy 2 nappal a házkutatás után hívott, és azt mondta, hogy szemmel tartjuk a dolgok, és épp most beszéltem a Frankfurter Allgemeine Zeitung tudósítójával, vagy barátommal, szerkesztőjével, és azon leszünk, hogy minél inkább tájékoztassuk a világot erről. Tehát ő ezt a szekusoknak mondta, akik ezt vették is és értették. Tehát ez teljesen világos volt. Hogy lehettek egyéb szempontok is, azt most nem tudom. Tény, hogy én azzal, hogy kirúgtak a Kriteriontól azonnal, egyéb bántódásom nem esett, és gyakorlatilag még egy állást is ajánlottak nekem, hogy ne panaszkodjak, hogy nem kaptam állást, de egy olyan nyomdai korrektori állást, amit visszautasítottam, mondván, hogy ez nem az én felkészültségi szintemnek felel meg. És akkor megtaláltak a Szahia filmstúdiónál valamit, azt már elfogadtam, bementem, kivettem azonnal fél év fizetés nélküli szabadságot, és akkor gyakorlatilag eldöntöttem, hogy áttelepülök Magyarországra. Az új családommal együtt 88 márciusában tudtunk áttelepülni hivatalosan Magyarországra, miután már az ottani hatóságok, hivatalos szervek, főként Domokos Gézának, Bodor Pálnak, még néhány embernek
köszönhetően megváltoztatták a korábbi elutasító véleményüket, és befogadtak tulajdonképpen. Az úgynevezett fekete limesz nem lehetett hosszú életű, mert ebben én egyrészt leváltam, ez azonnal világossá vált számomra, hogy én nem csatlakozhatom ahhoz a liberális, a magyarországi ellenzéknek később ugye az SZDSZ-t megteremtő szárnyához, ami természetes lett volna, hiszen rengeteg barátom volt közöttük. Bár akkor már Bence és Kiss nem volt teljesen egy platformon nagyon sok mindenben, de ebben én most nem mennék bele. Tehát mégpedig azért nem, mert én úgy ítéltem meg, hogy az erdélyi magyarság gyakorlatilag végveszélyben van. Tehát itt nem csak egy nemzeti identitás forog veszélybe, hanem az egész Erdélynek a közép-európai identitása, mint olyan, amit én elválasztottam a kelet-európai, dél-kelet-európai, hogy nem mondjam balkáni regáti világtól. Ez a fajta kulturális, geopolitikai szemléletmód már abban az időben jellemző volt rám. Na most világos volt, hogy én hozzájuk nem csatlakozhatom, mert számukra a nemzeti kérdés nem döntő kérdés. Mert ez a úgynevezett nemzeti liberális vonal az MDF-en belül, amelyhez tulajdonképpen Antall is tartozott, ők a nagy magyar liberális tradíciót próbálták továbbvinni, az új helyzetben is képviselni. Tehát én, ahol még most is emlékszem arra a 89 őszi, még hivatalosan nem alakult meg az MDF-nek a választmánya, de egy félhivatalosan már létezett, és annak én is tagja voltam, és óriási viták zajlottak. Csurka határozottan ellenezte a párttá alakulást például, és egyfajta balti mintára egy ilyen nemzeti tömegmozgalomban gondolkodott, hogy fel kell a rendszer ellen lázadni, de a politikai pluralizmust, a pártokat nem kell behozni. Tehát ez ott volt, tehát mert a népiek oldaláról, akik szintén az MDF-hez, az egykori népi tradíció sok képviselője, szintén itt volt, vidéken különösen, az MDF-ben a gerincét alkották, hogy úgy mondjam, ők is elég ambivalens módon viszonyultak a politikai pluralizmus kérdéshez. Nem volt egy eldöntött kérdés, azt akarom mondani, az MDF-en belül. És akkor számomra döntő mozzanat az volt, hogy Antall József megjelent egy ilyen választmányi ülésen, és nagyon egyértelműen és világosan leszögezte, hogy a nyugati demokráciákhoz fogunk csatlakozni, ez politikai pluralizmust jelent, többpártrendszert, parlamentáris demokráciát. Pont. A Limesz budapesti vagy magyarországi utóéletéről nagyon röviden még annyit mondanék, hogy természetesen nem csak ezt a bizonyos fekete Limeszt képzeltem én el akkor, mint a Limesz folytatását, az új és megváltozott körülmények között természetesen, hanem abban a kutatóintézetben is gyakorlatilag ezt a programot, egy aktualizált Limesz programot próbáltam keresztülvinni, amely ugye a Dunatáj Intézet volt, ahova én 89-ben még volt ezt csak megemlítem, több idő nincsen rá, 89 őszétől 90 elejéig a Magyar Napló című lapnak voltam egyik rovatvezetője, Kulin Ferenc volt a főszerkesztője, ez akkor alakult, ez a rendszerváltás heti lapja volt. Az egy fantasztikus élmény volt ezt a lapot szerkeszteni akkor. Mindenki, a teljes nyugati magyar emigráció, az otthoniak is. Világos volt, hogy ez egy MDF felé hajló lap, de teljesen nyitott volt.
Tehát el kell majd jöjjön az ideje annak, talán lehet, hogy már meg is történt, csak nincs róla tudomásom, hogy a Magyar Napló, ami persze később is még létezett, de ez a kritikus. Tehát gyakorlatilag a 89 őszétől 90 tavaszáig, tehát az első szabad választásokig ez volt a hős korszaka. A lényeg az, hogy ez a kutatóintézet a 90-es évek első felében, pontosabban a kialakuló Teleki Alapítvány alatti intézetek, mert itt egy gyűjtőfogalomról beszélünk, ez a kutatócsoport, amely később geopolitikai kutatócsoportként szerepelt, ennek a 90-es évek elejé korszaka tulajdonképpen a Limes utóéletéhez tartozik, és ugye az a reményem, vannak erre jelek, hogy ez sikerülni fog összehozni, hogy a két kisebbségkutató intézet, a kolozsvári, meg Lőrinc József vezet, és a budapesti, amely most nem tudom, hogy Bárdi Nándor éppen vezeti is, vagy mindenképpen oszlopos tagja és kulcsfigurája az ottani intézetnek, hogy a két intézet együttes erővel digitalizálni fogja. Egyrészt a Limes Corpusnak a SECU által megőrzött eredeti változatát, amiben aztán nincsen semmi utólagos módosítás, meg szépítgetés, plusz ez meg már ugye a magyarországi résznek lesz a szerepe, vagy a feladata, azt a hihetetlen mennyiségi anyagot, amit az a kutatócsoport, amelyet én irányítottam, és a Magyarországgal szomszédos országok komplex vizsgálatával foglalkozott. Tehát irtózatos mennyiségű anyag gyűlt össze az első évek, nem csak nemzetiségi, hanem teljes belpolitikai összefüggés rendszeréről. Ha ez a projekt megvalósul, akkor azt hiszem, hogy ez egy kicsi adalék lesz a rendszerváltás vagy rendszerváltozás történetéhez. Csúfolták ezt a két kötetet, ami egyszerre jelent meg 2008-ban, hogy na Molnár Gusztáv Opera Omnia. Hát igen, nem éppen, természetesen, hiszen válogatásról van szó, de volt egy kicsi olyan hangulata a dolognak abban az időben. Nos, a negyedik kötet lesz ugye az első kettő még a romániai korszakot, tehát 89-ig öleli fel, a harmadik kötet az úgynevezett, ez az összmagyar alternatíva, az első magyarországi éveket, és a negyedik, amelynek az Erdély alternatíva az alcíme, ez a provincia lap, és tehát ez lényegében a 90-es évek vége 2002-ig, 2003-ig, amikor a provincia megszűnt, ezt a korszakot öleli föl. És mármint a negyedik kötet, amely éppen most fog november folyamán, vagy talán még október legvégén piacra kerülni. És akkor ez a kérdésnek a könnyebbik fele, mert arról viszonylag könnyű beszámolni, hogy mi jelent meg eddig. Azt, hogy mi fog megjelenni, az mindig kockázatos, mint ahogy a geopolitikában is, amivel jó ideje foglalkozom. A jóslás az mindig kockázatos, viszont elkerülhetetlen. Mert ha nem jósolunk, akkor nincs élő geopolitika. Mert akkor csak kerülgetjük a forró kását, és csak implicite jósolunk. Jobb ezt explicitálni és bevállalni, és rögtön korrigálni a jóslatokat, amikor már érezzük, hogy itt valami nem arra megy, mint arra gondoltuk. A ötödik kötet az egy beszélgetés, valószínű, hogy 2 is lesz belőle, mert elég nagy terjedelmű az anyag, tehát az egy 5.-6. kötet, egy beszélgetéskönyv lesz, amely 74-től, csak az induló és a záró mozzanatát jelzem, mert nincs idő többre, az induló, tehát ebben nem csak a velem készült interjúk, akkor abszolút érdektelen volna az egész, hanem általam készített interjúk, sőt, és ez a fontos itt igazán, világ életemben egy interaktív alkat voltam. Sosem éreztem magam jól, bár nagyon szeretem a magányt, most is abszolút magányosan élek, már szellemileg is, ez nem zavar, de amikor olyan volt a lehetőség, és olyan volt a közeg, a Limes ilyen volt, a provincia ilyen volt, ugye, hát csak gondoljunk rá, az összefüggés nyilvánvaló. Tehát
benne vannak azok a kerekasztal beszélgetések is, amelyeken én részt vettem. Tehát benne azért ilyen nagy terjedelmű. Na most az első, az a Szövegek és körülményeknek 74-ben jelent meg, volt Csíkszeredán egy bemutatója, amin mind ott voltunk, Domokos Géza is, Bretter György is, a kötetnek a szerkesztője, valamint a szerzők. És ott a csíkszeredai meghökkent közönséget tájékoztattuk a világ aktuális történetfilozófiai állásáról, hogy úgy mondjam. Ez némi konsternációt keltett a csíkszeredai közönségben, de tűrték, becsületesen tűrték, és nagyon komoly visszhangja volt ennek a bemutatkozásnak, alapvetően a hétnek köszönhetően. Szóval Horváth Andor is ott volt, és a hét publikálta ezt a csíkszeredai anyagot. Természetesen bizonyos kompromisszumok árán. Szerencsére teljes dokumentáció van a birtokomban, tehát ebben a kötetben benne lesznek azok a ideológiai kiegészítő szövegek is, amelyek a hétben azért jelentek meg, hogy a teljes anyag megjelenhessen. Tehát ilyen értelemben nagyon jó rálátást fog biztosítani arra, hogy mik voltak a reális lehetőségeink, akkor még szerintem fantasztikusak. Tehát egy ilyen teoretikus, elvont és radikális, abszolút érződött a kénkőszag, még ha nem is értettél belőle semmit, akkor is érződött a kénkőszag, és hogy ezt nem csak meg lehetett jelentetni a kötetet, hanem tudtunk belőle eseményt kreálni az egész nemzetiségi akkori közvéleményben. Ez borzasztó fontos volt. Megvoltak ehhez az intézményeink. Domokos tekintélye, Csíkszereda közönsége és a hét, amely aztán országossá tette az egész dolgot. Ezt ne feledjük el. Tehát ekkor már 74-ben már jócskán benne voltunk a Ceausescu korszaknak az eldurvulós időszakába, amikor már az észak-koreai és az akkori kínai, de hangsúlyoznám, hogy inkább az észak-koreai, mert a kínai egy kicsit akkor is más volt, modell már itt erőteljesen modellként működött. Ennek az árnyékában mi még mindezt végre tudtuk hajtani. Tehát ez a kiinduló pont, a zárópont pedig nyilván pontosan ez az interjú lesz, ennek egy szerkesztett változata. Tehát még rágondolni is rossz, hogy ez mennyi évet tesz ki, ugye 1974-től 2018-ig. Végül is a záró kötete ennek a sorozatnak, a 7. kötet, ugye a 7. Te magad légy, hát itt világos, hogy végre valami olyasmit is le kell tegyek az asztalra, ami az éppen aktuális álláspontomat tükrözi. Ezek az alternatívák ugyanis lezárt korszakot tükröz. Nyitott az egész, vagyis az alternatívák alkonya. Hát ezt a korszakot éljük. Hát természetes, hogy az alternatívák alkonya, erről kell beszélni, erről kell írni, és ilyen értelemben számomra ennek két pólusa lesz, ennek a zárókötetnek. Az egyik a múlt, a 918 előtti Magyarország, amely egy lezárult, de számomra rendkívül fontos világ. Az utóbbi években egy kutatási projektnek köszönhetően merültem el ebben az időszakban, ebben a korszakban, és eléggé világossá tette számomra, hogy a magyar morbus, mert van egy magyar morbus. A magyar morbusnak a döntő oka az, hogy a mi nemzetállamunk, ami tulajdonképpen egy nemzeti állam volt egy birodalmon belül, de hosszú volna ezt explicitálni, majd az a kötet megteszi. Most fogadjatok el tőlem annyit, hogy tehát ez a magyar, történelmi magyar anyaország, így nevezném, tehát a Horvátország nélküli Magyarországra gondolunk. Ennek az összeomlása 18 őszi, pontosan most 100 éve, most, amikor ez az interjú történik. Akkor ért véget.
Nem lehet pont egy dátumhoz. Mindestre október 30-a, amikor a Károlyi-féle forradalom győzött, az már nem ez a korszak. Addig még Veget még élt. Tehát amikor ez az állam összeomlott, azzal gyakorlatilag a magyar nemzeti állam összeomlott, mint nemzetállam. Miért? Mert 920-21 után, mondjuk Trianon után, nem szeretem az egész trianoni témakört, én 18-ban megállok. Tehát az úgynevezett csonka Magyarország az azért nem lehetett igazán, már nemzetállam volt nemzetközi jogi értelemben, egy független állam, de nem volt nemzeti állam, mert a magyar nemzetnek jelentős része nem tartozott az országhoz. Tehát ilyen értelemben nem az, és mai napig sem az. Mert a mai állam megint egyértelműen azt képviseli, hogy a teljes magyarságot kívánja integrálni. Igaz, hogy ugorjunk egy kicsit. Ebben az értelemben vagy tudja, vagy nem tudja. Vagy ki fog derülni, hogy a határon túli magyarságnak nem a teljes része érzi Magyarországot a hazájának, mert integrálni csak azt tudod, ugye, aki felvállalja a kettős állampolgárságot is, és bizonyos értelemben arra felé tendál, és az a hazája. Részt vesz a szavazásokon, stb. Vagy ki fog derülni, és akkor ezzel lezárul egy korszak. Integrálsz egy részt, egy talán kisebb részt. És van egy másik rész, amellyel nem tudjuk, hogy mi lesz, és mi történik. Minden esetre az a túlélésre rendezkedik be, vegetál, vagy próbál kitörni szellemileg. Az első világháborút, hogy úgy mondjam, testközelből érzékeltem, mert mindkét nagyszülőm valamelyik fronton harcolt. És minden ismerős gyereknek a nagyszüleje, és ezek mindennapi esti beszélgetéseken témák voltak. Tehát egy dolog így, abszolút módon, tehát ez már egy letűnő generáció. De azért még volt második világháború, meg volt még sok minden, ami az emberek számára, meg voltak a 90 utáni remények, ugye, ami sokak számára még ezt komoly kérdésé tette. Lehet, hogy fel fog nőni egy olyan generáció, amelynek a számára ez a fajta kommunitarizmus már idegen lesz, úgy mindenestül, és akkor ők már egy más individualista technikákat fognak kidolgozni, hogy túléljék egyénekként. De az a közösség, az, amit magyar nemzeti közösségnek egészében tekintünk, az, amíg csak fennáll, amíg csak létezik, magával hurcolja ezt az elementáris 18-as traumát. És ebből nem tudunk kimászni, akármit csináljunk is. Én nagyon nem vagyok a társadalom lélektan idegen tőlem, nem akarok ebbe az irányba. Ez szigorú és tisztán geopolitikailag hidegen szemlélem, és együtt tudok élni vele, tudomásul veszem, és próbálok valahogy szellemi értelemben létezni. Amit érzékelek, az, és amikor azt mondtam, hogy nem féltem súlyos szavakat használni, az egy lehetséges háborús konfrontációnak az esélye. Na most nem úgy hangsúlyozom ezt, hogy hú, de jó volna. Nem, egy esélyt latolgatni, az azt jelenti, hogy gondolkodol erről a dologról. Például most legutóbb, csak egy példát mondjak, Robert Kaplannak olvastam egy érdekes elemzését erről, azt, aki most ezzel figyelmeztet, hogy ez fog következni, mert például a Kínával fennálló kereskedelmi konfliktus, az a Trump agyába csak kereskedelmi kérdés, de ez egy mélységesen geopolitikai kérdés, élet-halál kérdés, háború és béke kérdése. Ezt ő nem tudja, de ettől még erre megy a világ. Na most ebben az az érdekes és ironikus, hogy ezt az az ember írja le, aki a neokonok egyik oszlopos tagja, és aki nem kis szerepet játszott abban, hogy a ifjabb Trump, ifjabb Bush idején, ifjabb Trump remélem nem lesz, az ifjabb Bush idején
hát háborúba sodorták az országot. A szó szoros értelmében ezt a szerencsétlen Busht, akinek gőze nem volt semmiről, igaziból, most túlzok, de az az igazság, Cheney és a háttérből a többiek irányították, ahogy csak jónak látták. Na most minden következményeivel ennek olyannyira, hogy az afganisztáni háborúról most már azt írják az elemzők, hogy Amerika egész történelme során a leghosszabb háború, 17 év és valamennyi hónap. Soha egyetlen háborúja sem tartott ennek, még mindig nincs vége. No, tehát, hogy most az az ember figyelmeztet, hogy háború felé sodródunk, aki maga is, persze az egész más. Na és itt van a jelenlegi helyzet fundamentális különbsége a korábbiakhoz képest. Egy Afganisztánt, egy Irakot lerohanni, hát az gyerekjáték. Még akkor is, ha nem tudsz belőle soha kimászni. Az egy más kérdés. De gyerekjáték. És Amerika kibír ilyen konfliktusokat. Vietnámot is kibírta. Magához tért. Nem könnyen, de magához. Ezek periférikus konfliktusok. De komoly konfliktusba keveredni Kínával, az globális konfliktus, az első világháború előtti helyzetet idéző helyzet. Ez egyértelmű. Tehát itt ilyen értelemben visszajön, tehát nem csak a magyar állam bukása miatt izgalmas számomra a 100 évvel ezelőtti, vagy kicsivel több mint 100 évvel ezelőtti korszak, ugye, a 20. század eleje, hanem mint az első világháborúhoz vezető ugye 14 évnek a története, ami döntő fontosságú, és itt most nem csak Christopher Clarknak a Sleepwalker-jére gondolok, ugye nem is tudom már magyarul, mert már rég szettig átolvastam angolul, amikor megjelent a Alvajárók, igen, alapkönyv, nem csak őrá gondolok, aki először mutatja föl a dolgokat minden szemszögöt, tehát a szerbek felelősségét, a franciák felelősségét, finoman céloz arra, hogy miért tűntek el a francia archívumokból döntő fontosságú iratok, ami az oroszokkal való a közvetlenül világháború előtti megállapodásaikat, háborúra való felkészülést demonstrálják, csak ő, ugye, hát a történész szakma, annak vannak, kiközösítik azonnal, ha olyasmit ír le, amit nem tud bizonyítani. Viszont ez csapda, nem tudja bizonyítani, mert eltüntették az archívumokból a megfelelő részeket. Tehát megelégszik annyival, mint egy komoly szaktörténész, aki nem akarja, hogy kidobják a brancsból, de túllát azon, hogy mi volt, mik vezettek oda. Na tehát ez, vagy a tükididészi csapda, amiről Ellison, az egyik legkiválóbb amerikai geopolitikus írt, tehát ezek mind akörül forognak itt most már a dolgok, hogy nagyon komoly analógiák érzékelhetőek, vagy mutathatók ki az első világháború előtti helyzet és a mostani között, és ide tartozik, sajnos, ezt meg kell jegyeznem, Európának a fantasztikus bénasága és bénultsága, hogy ebben a játszmában nincs szerepe már Európának, ha csak a németek az utolsó utáni pillanatban valamilyen formában nem térnek magukhoz, de ha meg ez bekövetkezne, és előállna egy ilyen geopolitikai fordulat, akkor az olyan belső válságot okozna, mert tehát az egész szozdemeket támogató, meg szélsőliberális, meg zöldeket. A szozdemek mennek lefele, zöldek jönnek fölfele. Tehát van egy tábor Németországban, ami nagyon komoly, majdnem fele a lakosságnak, akik már nem tudnak egy német hatalmi politikával mit kezdeni. Nekik az már idegen, mint neked, meg neked a történelmi Magyarország. Igaz? Mert az már nekem még nem, de talán másoknak már igen. Tehát itt Németország egy nagy kérdőjel, de még ott látok egy esélyt, meglátjuk. De lehet, hogy Európa itt már nem játszik szerepet, viszont Oroszország igen. Többször bukkan fel szakértők szemszögéből a Nixoni, Kissingeri játszmának az esetleges megismétlődése. Mi volt a Nixoni-Kissingeri játszma?
hogy a két nagy eurázsiai hatalmat nem szabad engedni, hogy összefogjanak, ez Amerika szempontjából. Én személy szerint úgy ítélem meg, hogy teljesen normális, hogy összefogjanak, mert Eurázsia egy szuperkontinens, amelynek joga van ahhoz, hogy a saját érdekeit képviselje a nagyvilágban, és egy igazi ellenpólust képviseljen a tengeri világhatalommal szemben, ami Amerika. Eurázsia, Amerika, tehát egyensúly. Csak hogy az egyensúly az egy vízió, és van, aki aktuálisan a világhegemónia birtokában van, és ez Amerika, ezt nem tűri el, nem viseli el, és meg akarja akadályozni. És ha Nixon és Kissinger idejében az volt a politika, teljesen okosan és jogosan, hogy a gyengébbet kell kiszúrni, és a gyengébbel kell szövetkezni, vagyis Kínával, mert a Szovjetunió volt az igazi ellenfél, össze is fogtak, és gyakorlatilag akár odáig is el lehetne menni, én most nem akarok idáig elmenni, hogy végül is ez vezetett a Szovjetunió összeomlásához. De minden esetre komoly szerepe volt abban, hogy Kínát sikerült kiemelni a Szovjetunió mellől. Persze, amúgy is konfliktusban voltak, de azzal, hogy az amerikaiak ezt a sakkjátszmát elkezdték játszani, ott akkor ennek már egészen más lett a kihatása. Na most, miről van szó most? Most is ott van a két geopolitikai eurázsiai nagyhatalom, ugye? Csak most megfordult a helyzet. Most Kína a globális szereplő, és Oroszország annyiban nem globális, hogy túlnyúlik a szerepe Oroszországon, mert Kelet-Európára egyértelműen kihat, és itt a lengyelek és a románok még komoly bajokba keveredhetnek emiatt, de most ennél többet erről nem mondanék, és a Közel-Kelet. Tehát a hozzá közvetlenül közel lévő régiókban is nagyon komoly szerepe van, és lesz. De ettől függetlenül nem olyan szintű hatalom, mint Kína. És ebben a helyzetben már hallottam olyan, vagy olvastam olyan prognózisokat, amelyek arra utalnak, hogy megfordulhat most Amerika részéről a játszma, és most Oroszországnak ajánlhatnak fel egy partnerséget Kínával szembe. Na most ez nagyon nehezen elképzelhető pillanatnyilag, mert az egész amerikai úgynevezett, az a bizonyos deep state, ami itt Romániában paralel államnak neveznek, amiről nem illik azt mondani, hogy létezik, mert megint úgy jársz, mint Christopher Clark járt volna, ha azt kimondja, hogy Franciaország és Oroszország aktívan összefogott és készült a Németország elleni háborúra, csak az ürügyet várták, és ebben Szerbia készségesen segített, tehát a SZIKRA szerepét be is töltötte. Nem feltétlenül nem kell mondjuk ennyire idáig elmenni, de tény, hogy tehát a mai amerikai security establishment, tehát ez a bizonyos biztonsági establishment, ez olyan mértékben orosz ellenes, itt alapvetően a titkosszolgálatok játszanak ebbe döntő szerepet, mégpedig a CIA-jel az élen, és ezeknek a kapcsolati hálózata Kelet-Európában, Romániától kezdve más országokig, ez még mindig nagyon keményen működik és létezik, és éppen ezért gondolom, hogy ami most például Romániában belpolitikailag egy kvázi polgárháborús helyzetben zajlik, hogy ki fogja ellenőrizni a titkosszolgálatokat, mert itt erre megy a játék, és erről szól minden, ennek meg lehetnek majd a globális összefüggései, mert itt vannak amerikai támpontok is ehhez. Na már most! De maradjunk a nagyoknál. Ez a lényeg. Nem tudom, nagyon szkeptikus vagyok azzal kapcsolatban, hogy az amerikai politika olyan hatalmasat változhat, hogy Oroszországnak ezt az ajánlatot megtegye. Mert itt van egy abszolút ellenzője ennek. Aki nem olyan, mint Amerika, nem olyan nagy, de fontos, ez Anglia, ez Nagy-Britannia. Nagy-Britannia számára élet-halál kérdés, hogy Oroszország a jelenlegi izolációjából ne tudjon kitörni. És gyakorlatilag ez azért is, mert akkor Németországgal előbb-utóbb összefog.